All right. Good morning, everyone. Szép napot szeretnénk mindenkinek kívánni. So we're going to be talking about how to reverse diabetes. A mai előadásban arról fogunk beszélni, hogy hogyan lehet visszafordítani a cukorbetegséget. And at the end of the presentation, you will realize that it's very easy to develop diabetes. A végén, az előadás végén látni fogjuk, hogy ez igen könnyű. But also it's very simple to reverse diabetes. És nagyon egyszerű a cukorbetegségnek a visszafordítása. As you know me, my name is Alan Sanchez. I am a doctor. Yeah, tudjátok már a nevemet, Adam Sanchez a nevem, orvos vagyok. And I have been in UC Pines for 11 years, which is UC Pines. UC Pines-ban dolgozom már 11 éve, ez egy életmódközpont. We are located right here in Alabama. Ezen a területen helyezkedik el UC Pines. It's around 12 hours flying from Budapest. 12 óra repülőútra van Budapesttől. So this is some pictures of the lifestyle center that we have there. Ez az életmód központnak a látképe. So here in this area we have the treatment areas. We have like ezen a területen találhatók a kezelőszobák. We have 20 rooms. 20 szobánk van, 20 kezelőszobánk. This is the guest. Bocsánat, összesen 20 szobánk van. The rooms for the guests, and this area is the area of treatment. Ott találhatók a vendégszobák, hátul pedig a kezelőszobák. We have two programs. Két programunk van. One of them it is for the lifestyle educator, the lifestyle counselor as well. Az egyik az életmód nevelő vagy életmód tanácsadó program. And we have also a restaurant in the city, the closest city. És van egy éttermünk, ami a városban, közeli városban található. Okay. So yeah, there are some here we have some pictures of that. Itt láthattak néhány fotót. Yeah, I don't have more pictures, but at least most this is the area photo of that. We have the kitchen area, the dining room. Ez tehát az életmód központ, ott található bal oldalt a konyha, az ebédlő. We have the medical wing, we have all the office. Jobb oldalt található az orvosi részleg. And we have the dining room area. Okay. So, UC Pines, this is our contact information. Ez a mi elérhetőségünk. So this is the UC Pines ez pedig a UC Pines-nak a YouTube. So you will have many of the lectures that we have about diabetes, hypertension, weight loss, cukorbetegségről, anemia, magas vérnyomásról, vérszegénységről. And this is our website. És ez pedig a honlapunk, a weboldal. Unfortunately, it's only in English. Ez sajnos mind angolul van. Okay, so what do you know about diabetes? Mit tudtok a cukorbetegségről? What is diabetes? Mi a cukorbetegség? What do you think? Mit gondoltok? Hogy lehet ezt már definiálni, elmagyarázni? The pancreas is not producing enough insulin. Yeah. That is diabetes. Has different types. Exactly, there are different types of diabetes, right? We have diabetes type 1, type 2. Egyes, kettes típus. And right now, exactly we call that type 3 diabetes, Alzheimer's or dementia. És van egy harmadik típusú cukorbetegség, ami az Alzheimer-t és a demenciát is cukorbetegségnek hívják sokan, harmadik típusú cukorbetegség. Yeah. So let's check this picture from the 1900s. As you can see here in the 1900s. Nézzük meg ezt a ábrát, 1900-as évek. The main problem in the 1900s in this is the United States in America. Ez persze was related to infection conditions. Egészségügyi problémákat látjuk 1900-as években. But what happens 100 years after? Ugye az 53% ugye az balesetek voltak. Infectious condition is not a problem, so now it's heart conditions. Sorry, just can't see. Igen. A 100 évvel később látjuk, hogy a szívbetegségek milyen arányban szerepelnek. And cancer. És a rák. So 55% of the population are dying as a consequence of these two situations. Tehát a lakosság 55%-a ezek miatt a betegségek miatt hal meg. However, friends, the main problem of diabetes or having high blood sugar levels, it's going to be heart conditions. És hogyha
A vércukor szintünk magas, abból szívbetegség is származik. Okay, so there is a big problem, at least in America. Ez tehát egy nagyon komoly probléma legalábbis az Which is going to be the mother of many conditions, right? És ebből nagyon sok más betegség alakul ki. So you can see Texas, Oklahoma, Arkansas, Mississippi, Louisiana. They have the highest rate of obesity. Ezekben az államokban látható a legmagasabb számban az elhízás. However, when you can see the map of cardiovascular or heart conditions, you will see the same states. Hogyha megnézzük, hogy a szívbetegségek hogyan fordulnak elő államonként, akkor ugyanazokat az államokat láthatjuk. And if I show you a picture of diabetes, you will see the same states related Hogyha a with. cukorbetegségről mutatnék nektek egy ilyen rajzot, akkor megint ugyanazokat az államokat látnánk. So there is an intimate relationship, right, Tehát with our egy weight, nagyon szoros kapcsolat van and also the súlyunk development of many of these conditions. és ezek között a betegségek között. But let's see in Europe. Nézzük meg Európát. 13% increased of that diabetes Európában from 2021. láthatjuk a cukorbetegségnek a növekedését 13%-kal. It's true. If we compare Ezt this Europe with North America, 21-től North America 24% increase in diabetes, but Europe is coming. 24%-os növekedés It's coming along, right? És az USA-ban, Európában is látjuk, hogy növekedés lesz. So I want to pay attention to this, and I want you to translate very well this, right? So this is one of my that's one of the quotes that I like to share in the beginning of my presentation. Ez egy olyan presentations. idézet, amit én szeretek megosztani minden előadásomnak az elején. Because it's going to tell me, or it's going to show how we can reverse many conditions and what's the problem. Szól What's the arról, problem? hogyan lehet visszafordítani nagyon sok betegséget. So you have it? Yeah. Okay. So we cannot too often remind that health does not depend on a chance. It's not a Nem chance. lehet elég gyakran hangsúlyozni, hogy az egészség nem a véletlen függvénye. It's not because I have a good luck. Tehát nem a szerencsén múlik, nem a véletlenen múlik. No, it doesn't work like that. Health Tehát az has to be egészség related nem with így many működik. other things. Az It is a what? egészséghez nagyon sok mindenre szükség van. It's a result of obedience to the law. Azt olvassuk tovább, hogy az egészség a törvénynek való engedelmességből következik. And this is recognized by the contestants in athletics games and threats of strength. Ezt a tényt a versenyző atléták és más erőpróbának kitett emberek is felismerték. These men make the most careful preparations. Ezek az emberek a gondosabban készülnek fel a küzdelemre. They submit to a thorough training and strict discipline. Alapos edzésnek és szigorú fegyelemnek vetik alá magukat. And friends, here is the key, strict discipline. Barátaim, itt látjátok a kulcsot az egészhez, tehát szigorú fegyelem. Here in Hungary, I believe that you have many athletes. Gondolom, itt Magyarországon is ugye nagyon sok atléta van. And how are those gymnastics? How are these athletes? Ezek az atléták, tornászok, hát hogyan készülnek? Sometimes we believe that they were born with having a very special, how can I say, a special, exactly, something like that, right? Tehát sokszor öröklik ezeket a képességeket. But no, when we are seeing the life of these athletes, they have what? Strict discipline. De látjuk az életükben ezt a szigorú önfegyelmet is. So something very important here, that every physical habit, és azt is látjuk itt ugye, hogy minden egészségügyi szokásunk is carefully regulated. Tehát a fizikai szokásaikat gondosan szabályozzák, vigyáznak ezekre. They know that neglect és tudják, hogyha elhanyagolják or carelessness which weakens or cripples any organ or function of the body will ensure defeat. Testét valamely szervét, illetve annak működését gyengítő és bénítő mulasztás, mértéktelenség vagy éppen vigyázatlanság biztos következménye kudarc. We don't need to be an athlete. I'm not telling you that you should be an athlete. No. Nem mondom azt, hogy atléták legyünk. However, there is something very important here, physical habits. De amit itt láthatunk, az nagyon fontos. There is a book that's called Atomic Habits. szokásukat
That's by James Clear. Gondosan szabályozzák. And many times we believe that my life is going to change when I have a big decision. So sometimes I believe that my life is going to change when I'm going to have a big decision. Néha azt gondoljuk, hogy az életem attól fog megváltozni, hogyha egy nagy döntést hozok. However, my life is going to change for these very small decisions every day, every moment. Meghozom ezeket a pici döntéseket. Exactly. So, for example, drinking my water. Ugye, és hát példákat mondjuk, hogy very small habit. Ez egy apró szokás. It's not a big decision. Drinking water is not a big decision. Nem egy nagy döntés. It's very small habit. Ez egy apró szokás. Walking after my meals, 20 minutes. Vagy gyaloglás étkezés után. It's not a big decision, but it's a very small habit. Nem egy nagy döntés, hanem egy apró szokás. Értitek, ugye? Exactly. Right, but if we are doing this every day, ha ezeket minden nap tesszük, for 365 days every year, 365 napon keresztül minden nap. So imagine the big difference that's going to have into my life. Képzeljétek el, hogy ez mekkora változást fog hozni a én egészségem. So that's why, friends, let's focus on this physical. Ezért szeretném, hogyha erre összpontosítanánk. So, what is a disease? Mi is a betegség? Disease, it says here, is an effort of nature to free the system from conditions that results from a violation of the laws of health. A betegség a természet erőfeszítése, amelyel a szervezet igyekszik megszabadulni az egészség törvényeinek áthágása miatt létrejött állapottól. Bocsánat, csak én olvasom, mert egy könyvből van a gyógyítás szolgálata, vagy Nagyorvos lábnyomán című könyv magyar nyelven. When we are violating these laws of health is when we are going to get sick. Ezeket a törvényeket megszegjük, akkor ennek a következménye betegség lesz. My father was in the hospital for almost a month. Last year, apukám tavaly egy egész hónapot töltött a kórházban. I traveled to Mexico to take care of him for almost 3 months. 3 hónapot töltöttem Mexikóban emiatt, hogy róla gondoskodjak. After having a severe urinary infection. Vagy nagyon súlyos húgyúti fertőzése volt. That this infection traveled to the spine. Ez a fertőzés átterjedt a hátgerincre. And destroyed 3 discs of the spine. És 3 porckoragot elpusztított. And caused a fracture of the vertebrae. És csigolya összeroppanást okozott. So you know what was the main problem of this situation? Tudjátok, hogy mi volt ez a legfőbb probléma? He was not drinking water. Mi okozta ezt? Hát nem volt elég vizet. He was not drinking water. Very simple. He was drinking coffee in the morning. Ivott kávét reggelenként. Coffee for lunch. Kell kávét ebédnél. Probably Coca-Colát is every day. Minden but nap. no water. De vizet azt egyáltalán. And friends, that's the main problem to develop urinary infections. Ez egyik fő probléma ennél a betegségnél, a húgyúti fertőzés. Right? Nagyon egyszerű dolog ez. However, when you are sick, or when I'm sick, vagyunk, hogy én is beteg vagyok, right? We need to what? In case of sickness, the cost should be what? És ahogy olvastuk azt, hogy mit kell csinálni az okkal, ha betegség van, akkor mire kell figyelni? The cost should be certain. The first thing is that we have to check what's the cause of my disease. Mi okozza a betegséget? Okay. The second is what? A második dolog mi volt? Again. Unhealthful conditions should be changed. Azt mondja, hogy egészségre káros körülményeken változtatni kell. And the third thing is wrong habits. És a harmadik dolog, hogy a rossz szokásokat el kell hagyni. Friends, it's okay if you are taking your medications. It's okay if you are taking your pills. Az egy jó dolog, hogy valahogy használjuk gyógyszereinket. It is fine. We need it at some point. Néha szükség van ezekre. However, if we don't change these wrong habits, de ha nem változtatjuk meg a rossz szokásainkat, we are not going to reverse the conditions. Hogy nem tudjuk visszafordítani azt a betegséget. Unfortunately, I don't know any medication that is going to cure a disease. Nem tudok olyan gyógyszerről, ami egy betegséget meg tudna gyógyítani. Besides antibiotics, probably. Mi? Besides antibiotics. Az antibiotikumokon kívül. Okay. However, so the medications, they are going to treat only the effect, but not the cause. A gyógyszerek csak a betegségnek a következményeit kezelik. So keep this in mind. Effect
and cause. Tehát Cause and effect. ezt tartsuk szem előtt, tehát ok és okozat. Okay, so this is the natural remedies. Ezek ugye a természetes gyógymódok. Pure air, sunlight, abstinence, Tiszta levegő, napfény, mértékletes rest, exercise, pihenés, testedzés, proper diet, the megfelelő use of water, táplálkozás, víz trust in használata. divine power. These Isten are the erejével true vezet ki. natural remedies. Ezek az igazi gyógyszerek. So, the problem of diabetes, what do you think? It's high in the blood sugar high? That's the problem of Mi a diabetes? probléma a cukorbetegségnél? Magas a vércukorszint? That's the cause or that's the effect? Ez a következménye, vagy pedig az oka a betegségnek? What do you think? Mit gondoltok? A magas cukorszint az oka, vagy a következménye? Ez a result. Is the result? Well, all the medications, they are going to be treating the effect. Ezért az összes gyógyszer a következménye. Metformin, glimepiride, glycoside, Metformin, a többi gyógyszer, amit all these medications, szoktak even adni. insulin. Az inzulinra is igaz ez. Even insulin, they are going to be treating only the effect. The effect is having high blood sugar levels. Tehát ugye a következmény a magas vércukorszint. And yeah, when we are having that blood sugar, higher the blood sugar levels, we are going to have all these complications. És ha magas a vércukorszintünk, Yes. akkor látni fogjuk ezeket a komplikációkat. Kidney problems, Vese probléma, blindness, retinopát, tehát hogy a Blindness. retinának az elkárosodása. blank, Vakság, igen. okay. Neuropathy, Tehát neuropátiát numbness fogunk of my látni. legs, right? Érzéketlenné válik a lábunk, légtagok, Definitely heart attacks and strokes. szívinfarktus, stroke-ot fogunk látni, tapasztalni. In some situations, also cancer. És némely esetben még a rák is ehhez kapcsolódik. However, again, the problem of having the blood sugar high, that's not. It is a target. We have been pointed to the wrong target. Ugye, hogyha persze a magas vércukorszint is egy célpont, de hogyha csak erre mutatunk, akkor elvétjük a célt. So let's see, before going there, let's see just the three main symptoms of the type 1 and type 2 diabetes. Type 1 Ugye is when you cukorbetegségnél van az egyes típusú cukorbetegség. it's when your pancreas Erre az vonatkozik, amikor it's not producing insulin. You mentioned a something. hasnyálmirigyünk nem termel inzulint. Okay, that's type 1. Ez az You egyes need típusú insulin. cukorbetegség. Szükségünk van inzulinra. And what insulin is? Mi az inzulin? Well, it's just the hormone that's going to modulate the levels of your blood sugar. Ez az a hormon, ami szabályozza a vérünknek a And cukorszintjét. we need that hormone, okay? És szükségünk van erre. And type 2, A and kettes type 2, típusú cukorbetegségnél type 2, you produce enough levels of insulin, but there is a problem in your termeljük az cells. inzulint. There is a problem inside of De- your cells. A probléma lép föl a sejtekben. Okay, so friends, this is a target here. Hát ez a célpont. We need to focus in here Erre kell összpontosítanunk. because the problem is insulin production, yeah, Mert hogy van inzulin termelés, but the problem is here. de a probléma az itt található. So we're going to find out what's the main problem of Tehát this. ezt majd meg fogjuk nézni, hogy mi is itt a fő probléma. Okay, let's see. Type 1, remember, you are not producing insulin anymore. Hát emlékezzünk el, hogy az egyes típusú cukorbetegségnél nem termelünk elég Type inzulint. 2, you produce insulin, but your body is not able to use it. Termeljük az inzulint, de a testünk nem képes azt felhasználni. Okay? And this is the big three symptoms of diabetes. Ez a Poliúria. cukorbetegségnek a három nagy tünete. Urinating a lot. Poliúria, tehát a vizeletnek a mennyisége megnő. Polydipsia, means feeling very thirsty. A polidipsia, hogy állandóan szomjasnak érezzük magunkat, sokat iszunk. And polyphagia, eating a lot. Polifágia, az pedig, hogy sokat eszünk. So please, if you have one of those three symptoms, Tehát figyeljünk Don't erre, worry. ha ezek közül bármelyik fellép, akkor még ne aggódjunk. yeah, don't try to diagnose yourself, Ne okay? próbáljuk magunkon diagnosztizálni ezt a betegséget. Okay. So, here we have the normal levels of glucose. Itt láthatjuk a normális cukorszinteket. Okay, so it has to be less than 5.6.
Azt mondhatjuk, hogy 5,6 alatt kellene lenni, hát 5,6 lenne. If your blood sugar this morning was around 5.8, 5.6, that's just a warning. Hogyha how much? 5.6, 5.8 or at least 6. 5,6 vagy 6 körül van a cukorszintünk, ez még csak egy figyelmeztetés számunkra. Okay, so there is a warning, so we have to pay attention to De some erre of the már things that we are figyelnünk doing. kell, ez már egy figyelmeztető jel. Okay, so alright. So, but what is the main problem of diabetes? De mi igazából a fő probléma a cukorbetegség? What's the cause of diabetes? Mi az oka a What do you think? cukorbetegségnek? Mit gondoltok? Huh? Obesity? Okay, Too much weight? too much weight? Exactly. That's the main problem of diabetes. As you can see here, there is a graphic Ezen az ábrán is itt láthatjátok, that the higher your BMI, the higher your weight, minél magasabb a BMI-nk, testtömegindexünk, the high risk to develop type 2 annál diabetes. nagyobb a százaléka annak, hogy kialakul nálunk a 2-es típusú cukorbetegség. We are talking about type 2 diabetes. Tehát most itt a 2-es típusú cukorbetegségről beszélünk. Alright. So yeah, definitely. I mean, the main problem is something that's called insulin resistance. Tehát a fő problémát azt így nevezhetjük, hogy inzulin rezisztencia. Inzulinnak való ellenállás. Exactly. But what is insulin resistance again? Mi is ez az inzulin rezisztencia? Okay, well, I mean, Ezt idegen fogom használni. remember insulin resistance. I mean, the insulin is coming into your cell. The insulin is the key Inzulin tehát oda eljut a sejtekig, ez a kulcs to tulajdonképpen, open the channels in order to introduce the blood glucose. amely megnyitja azokat a csatornákat, amin keresztül a cukor bejuthat. Okay, but there is a resistance inside your cells, De itt most van egy ellenállás a sejteken belül. and that's why the insulin is not able to work. It's not able to function. Ezért az inzulin nem tud működni. So, but what's the problem? Well, something that's called intramyocellular lipids. What is this? Just a lot of fat inside muscle cells. Amit úgy nevezünk, hogy a izmok közötti zsír, vagy izmokban lévő zsír, pontosabban sejtekben található zsír. Ezek zsír molekulák itt a sejten belül. They are going to cause an inflammation inside my cells, Ezek gyulladást fognak okozni a sejten belül, and the insulin is not going to be able to open those channels to introduce the az blood glucose inzulin into nem your lesz cells. képes kinyitni azokat a csatornákat, amin keresztül tehát bejuthat a cukor a sejtbe. So all this sugar is going to remain in my system, Ez a cukor ezért a testemben ott marad. and then that's why my blood sugar is going to be high. Ezért lesz magas a cukorszint a vérünkben, hogy ott lesz ez a cukor. Yeah. Obesity, the most common cause of insulin resistance. És kimondható, hogy az elhízás az inzulin rezisztenciának a leggyakoribb oka. But friends, you don't have to be really very overweight. De barátaim, azt is mondjam, hogy nem kell itt nagyon nagy túlsúlyra gondolni. If you have already some fat storage here, Hogyha van itt már ezen a területen egy kis zsírraktárú, it's most likely that you are on insulin resistance nagyobb a already. valószínűsége, elég nagy a valószínűsége, hogy már van inzulin rezisztenciánk. And at some point you can develop prediabetes, És egy ponton majd kialakul a prediabetes, tehát a cukorbetegség szobája, utána pedig a cukorbetegség maga is megjelenik. Okay, but just remember, the problem of type 2 diabetes is something that's called insulin resistance, okay? Tehát ezt is tartsuk tehát fejbe, hogy a cukorbetegség, 2-es típusú cukorbetegség az tulajdonképpen inzulin And we need to rezisztencia. focus on that. És erre kell koncentrálnunk. And friends, only lifestyle can reverse this insulin resistance. És ezt önmagában az életmód képes visszafordítani. So far, I don't know any medication that can reverse insulin resistance. Eddig nem találkoztam olyan gyógyszerrel, ami ezt vissza tudná fordítani. Okay, but there is something very interesting here. De van még itt egy nagyon érdekes dolog. Because when you are eating a high refined carbohydrates meal, Mert amikor olyan ételeket fogyasztunk, aminek nagyon nagy a magasan feldolgozott szénhidrátokat tartalmaznak, your blood sugar is going to go high. akkor megemelkedik a vércukorszintünk. And then the insulin is going to go high. Az inzulin szint is meg fog növekedni. Because that's the work of the insulin to metabolize the blood sugar, right? Mert ugye kell az inzulin a
a cukornak a anyagcseréjéhez. However, this is a vicious cycle De ez egy ördögi körré válik. because high blood sugar levels, high insulin, A but magas cukorszinthez magas inzulin szint more kell, fat accumulation in my de liver. ez azt is okozza, hogy a zsír felhalmozódása megnő a májban. Because that's the work of the insulin to convert glucose into glycogen and then into fat. We can just say fat. Mondhatjuk azt, hogy ugye itt I mean, the work of the insulin is to convert glucose or sugar pontosan az a feladata, hogy a cukrot into fat. Okay? zsírrá alakítsa át. Send it to your liver, És ezt elküldi a májba, send it to your adipose tissue here, és bekerül a hasi zsírszövetbe, and probably also into your muscle cells. és valószínűleg az izomsejtekbe is eljut, és ott is megjelenik. But this is a vicious cycle. De tehát ez egy ördögi kör. Why? Because Miért? if you continue eating refined carbohydrates, Mert azzal, hogyha folyamatosan feldolgozott szénhidrátokat fogyasztunk, okay, give me some examples of refined adjatok carbohydrates. erre példákat, hogy hol találhatók ezek a feldolgozott szénhidrátok, magasan feldolgozott szénhidrátok. Ice cream. I know many from America, but I Bakery don't know products. from here. Amerikában nagyon sok példát tudok mondani. Yeah. Bakery products. McDonald's. Oh yeah. All of this, right? So this is a vicious cycle, friends. So that's why we need to break that cycle. Ördögi körről van szó, amit meg kell szakítanunk. And this is the main problem of insulin resistance. És ez tehát az inzulinrezisztenciának a fő problémája. Do you hear our fatty liver? Hallottunk már zsírmájról? Right? Yeah. Well, this is the main problem of fatty liver. Tehát ez itt a fő probléma. Ez Because tulajdonképpen a all the zsírmár. sugar is going to be converted into fat, sent into your Mivel liver. a zsír, That's az fatty összes liver. cukor Okay? majd zsírra alakul át. So just one tip. Bekerül a májba. Okay, well, let's continue with this. Okay, so insulin resistance, okay? Tehát inzulinrezisztenciáról van szó. Okay, so you get this idea? Sikerült ezt megérteni? Okay, so what do we need to do? Tehát mit kell tenni? Mit kell csinálni? What do you think? Mit gondolsz? Healthy lifestyle. Sokat inni, mozogni. Drink water. Exercise. Very simple, right? Very, Nagyon very egyszerű. simple. Yeah, well, I mean, it's just the same lipotoxicity. Ez úgy is nevezik, hogy lipotoxicitás, tehát a zsír mérgezővé válik. Is that toxicity inside our cells? Lipotoxicitás. Mhm. Tehát az van jelentés, hogy a zsír mérgezővé válik, méregként működik. Insulin resistance caused by storage of fats in tissues that are not designed to store fat. Hát ezt valaki mondta, egy tudós, hogy az inzulin rezisztenciát az a zsír raktározás okozza a szövetekben, amelyeknek nem kellene zsírt raktározniuk ezeknek a szövetek. Nem erre vannak kitalálva, nem erre vannak tervezve. Okay, so then we have another picture here. So how the insulin resistance is going to increase the high glucose, high Itt van egy insulin. ábra arról, hogy az inzulin rezisztencia hogyan okoz magas cukorszintet, aztán magas inzulinszintet, How this insulin is going to promote high levels of aztán triglycerides a and magas cholesterol. inzulinszint hogyan segíti elő a vérzsíroknak a kóros növekedését, a kettes típusú cukorbetegség kialakulását, Type 2 diabetes, increase the stress response, the insulin a in my stressz brain, választ is növeli az agyunkban, and also the insulin makes me absorb more salt or more sodium. és egy másik dolog még, hogy a sónak a felszívódását is növeli. And all these four situations So are going to anyagcserét is. promote the problem in my heart És to mindez produce or to végül develop a heart attacks in the a future. szívre hat, aminek a végeredménye szívinfarktus lehet. Okay, so you see Gyulladás, magas the vérnyomás. develop of these situations. However, friends, this problem of insulin resistance, Tehát a rezisztencia problémáról we még can el kell live mondanunk. for 10, 20, 30 years Élhetünk 10-15-20 évig is, and you won't have any symptom and any és sign. nem tapasztalunk még semmilyen tünetet. After probably 30 years, 40 years living in this situation, 30-40 évig is élünk ezzel a problémával. you have the first symptom or the first Ekkor sign. jönnek az első jelek. You feel thirsty, right? Szomjasnak érezzük magunkat, You are urinating a lot,
and you are a lot of hungry. Vizelet mennyisége megnő sokszor. And then you check your blood sugar, in fact your blood sugar is around 8 or 9. Vagy azt látjuk, hogy a cukorszintünk is már 8-9 körül van. Why? Because we have been living in this process for many years. Mert hogy hosszú éveken át hát így éltünk, So és friends, a folyamatok if you zajlottak. don't have any problem of your blood sugar now, Lehet, hogy most nincs semmilyen problémánk a but vércukrunkkal. if your weight, of course, if you think that your weight is high, just be careful because at some point you will have Már some. picitől magasabb a súlyunk, akkor vigyáznunk kell. For example, this picture. Ugye emlékezünk erre az ábrára. Okay, so insulin. Tehát visszatérve az inzulinra. I like this hormone, but I have a problem with this hormone at the same time. És szeretem ezt a hormon, de problémám is van vele együtt. We need to have a normal levels of insulin. These levels of insulin have to be less than 7. Normális szintre van szükség. Tehát az inzulinnak a normális szintjére van szükségünk. In UG Pines, we check the insulin levels at the beginning of the session. A UG Pines-ban mi meg szoktuk nézni az inzulin szintet is a turnus elején. And at the end of the session, we measure the insulin És a levels. turnus végén szintén megmérjük az inzulin szintet. Why? Well, Miért? because probably you can have a normal levels of blood glucose, for example, this individual. Azért, mert lehet valakinek normális a vércukor szintje, például ennél a személynél. The levels of blood glucose was 5.6. Az ő vércukor Or less. szintje 5,6 volt, However, his Vagy kevesebb. insulin levels were almost 30. de a inzulin szintje az pedig lehet, hogy mégis most I mean, 38 levels. Or 38-as volt. Yeah, it was high. The insulin Magas, levels. mindenképpen magas volt. You have to be less than 7. So what this is 2 telling me, alatt kellett volna I lenni. mean, the individual doesn't have diabetes, doesn't have Ennek a prediabetes, személynek nincsen cukorbetegsége, még prediabéteszről se beszélhetünk, but the insulin is almost 40. de a inzulin szintje már majdnem 40. So what is this telling me? Mit mond ez nekem? Well, it's telling me that the pancreas is working Ez hard, azt üzeni, hogy ilyenkor már a hasnyálmirigy producing keményen insulin, dolgozik, producing hogy insulin, inzulin termeljen, maintaining the blood sugar in order, in normal levels. hogy a cukorszintet normális szinten tartja. But friends, what happens if this individual continue for 10, 20, 30 Mi years? lesz akkor, hogy ez a személy továbbra is 10-15-20 éven keresztül ezt folytatja? The pancreas is going to stop working. A hasnyálmirigy abba adja a működését. Kimerül, This overwork all these years, right? állandóan ezt a túlmunkát kell végeznie éveken keresztül, And when you have an impaired production of insulin, és amikor károsodik az inzulin termelés, is when prediabetes and diabetes is akkor going jön to be a developed. diabétesz és a valódi So when you have the cukorbetegség. first symptom, but again, this Jönnek az situation első is going to happen 20, 30 years after this process. De ez csak 20-30 évvel később jelentkezik. You got it? Sikerült ezt megértenünk? So, progression of type 2 diabetes includes high diets in refined Tehát carbohydrates, a kettes típusú cukorbetegségnek az előrehaladása and particularly high fructose corn vagy, syrup. I don't know if you have this in magába foglalja, Europe. vagy It's very common in America. ezt okozza a finomított szénhidrátok, Elevated intake of saturated fats, különösképpen ugye a animal products, ilyen koricaszirup overeating, használata, a telítetlen zsírok, a túllevés, lack of exercise, a testmozgásnak a hiánya, abdominal weight, hasi zsírszövet, meg a inadequate növekedése, sleep, okay, és a nem megfelelő alvás. and nutritional deficiencies. És persze táplálkozási So, problémák. high-fat diet, hiánybetegségek. inactivity, excess Tehát calories, magas zsírbevitel, overeating, inaktivitás, and excess body weight. túl sok kalóriabevitel, megnövekedett testsúly. Alright, so what do we need to do? Tehát most írjuk rá arra, hogy mit tegyünk, mit tudni kell So csinálni. now we know what's the problem, what's the cause, what A do we need to do? problémát körbejártuk, most nézzük, mit lehet tenni. The problem is too much fat inside my cells, so what do I need to do? Tehát, hogyha túl sok zsír van rajta, mit One of kell the csinálni? simple ways in order to Ilyennek a legegyszerűbb módja, rid away of all my fat in my cells, it's going to be something that I have been recommending. It's fasting. ugye itt az segít, amit ajánlottam is már, ez a bőjt, In UG Pines, csipányban. and the patient, they stay with us for 17 days.
A betegek nálunk 17 napot töltenek. And the first week I do recommend to fast Az első héten én a böjtöt javaslom nekik for 3 days. 3 napig. 3 napos böjt. 3 days, just water. Tehát 3 napig csak víz. And thank God many of them, És hát Istennek hála, nagyon sokan közülük they don't go back to their medications, or probably some of them not even to the insulin. nem térnek vissza a gyógyszerekhez, ha nem lesz erre szükség, még inzulinhoz. After 3 days of fasting. 3 nap után, 3 nap böjt után. We can talk many things about fasting, friends, but Nagyon sok fasting, mindent lehetne a böjtről I have been impressed how this therapy, Nagyon nagy hatással volt rám, hogy ez a kezelés, it can help you to, of course, decrease your weight. tehát segít a súlycsökkentésben, It can also, of course, if you are going to be treating the root of the problem, which is insulin resistance. itt pedig, hogyha a cukorbetegség okát akarjuk kezelni, ami inzulinrezisztencia, ebbe is segít. Fasting is the best treatment for fatty liver. A böjt a legjobb kezelési módja a zsírmájnak is. And why? Because after 12 hours of fasting, Azért, mert let's say 12 óra between böjt 8 to után, 8 to 12. mondjuk azt, hogy 8 to 12, mondjuk a 8-tól 12 Yeah, óra. you have very low levels of blood sugar. Nagyon alacsony lesz a vércukorszint. Okay. Ez So then your liver needs to produce energy. 8 to 12, you mean? Yeah, 8 to 12 like hours. 8 to 12 hours. Tehát 8-től 12 óráig beszéljük, Okay. hogy ennyi a böjtnek az időtartama. So this energy that the liver is going to be produced, És most ugye a májnak kell az energiát biztosítani. Az energia, amit a máj termel, it's going to be something that's called ketones. ez pedig a máj ketonokat fog termelni. Did you hear about the keto diet? Nem tudom, hallottuk el a keton étrendről. It was very big in America, probably here in Europe as well, it's very big, right? Ez egy nagyon népszerű volt Amerikában, valószínűleg itt is. But they never told us that we can produce our own ketones. Azt nem mondták el nekünk, hogy mi is meg tudjuk termelni magunknak a szükséges ketont. And these ketones are fatty acids Ezek a ketonok, ugye zsírsavak, that they can give to your brain another source of energy. amelyek Medium energiaként change. Medium szolgálnak change for you. az agyunk számára. Medium change for Energiaforrás. the name is not important, but just these oils, fatty acids. Tehát Okay. zsírsavakról van szó. Produce for your liver, but friends, Amit a this máj is going to termel. happen only after 8 to 12 hours of De fasting. ez csak 8-12 óra böjt után történik. So that's why it's very important if you want to have a better cognitive, Tehát ez itt nagyon fontos, hogyha azt szeretnénk, a hogy better a memory. kognitív funkcióink Contribution, yeah. jobb legyen a memóriánk például, It is good to eat only 2 meals a day. akkor nagyon jó, hogyha 2-szer étkezünk naponta. Here, right? Why? Because when you are Yeah. eating only 2 meals a day, Ha naponta csak 2-szer étkezünk, you are producing these chemicals, tehát akkor termelődnek ezek a kémiai anyagok, another source of energy for your brain, és más right, besides glucose, besides energiaforrások sugar. agyunk számára. okay? And that is going to help to your brain also to have a better function. És mindezek más anyagok is termelődnek, tehát segítenek az agyunk működésében. But let's see here, okay? Before this, 1 or 2 days a week of fasting. Tehát most mondjuk azt, hogy 1 vagy 2 napos böjt. I have been recommending this many years already, and I have been seeing how individuals they can reverse diabetes. Ajánlom a betegeknek, és láttam, hogy hogyan fordítható vissza a cukorbetegség így módon. And at some point I was fasting every Friday. Én is az életemben egy ideig minden pénteken böjtöttem. What was the simple ways to reduce almost like a 40 pounds? Ugye I én is mean, by weight, súlyos voltam, 20 kilóval around 20 kilograms. 25, Yeah, around 20 kb. 20 kilóval nehezebb voltam. When I was eating well, and also when I was fasting and doing some exercise, right? Amikor böjtöttem, csináltam testmozgást is. What you should be doing during fasting? Don't take your medications for diabetes. Ami fontos még, hogy amikor böjtölünk, akkor nem vehetjük be a cukorbeteg Continue your gyógyszereinket. medications for the blood pressure. Folytassuk a vérnyomásra, magas vérnyomásra használt gyógyszereinket. And do it at least 1 or 2 days every week.
or at least one day. Böjtöljük ezután minden nap, minden héten legalább egy napot vagy 2 napot. Contraindications about fasting. Vannak-e a böjtnek kontraindikáció ellenjavalatai? Severe anemia, Nagyon súlyos vérszegénység, end-stage liver problems, terminal liver problems. ilyen végstádiumú májbetegség. Okay, például ez thank lehet. you. High levels of uric acid, Magas Or having gout. útsavszél lehet Okay. probléma. of course pregnancy, no. A terhesség is. úgy They are szintén. on ketosis already. So, Márketus állapotában. and also, yeah, I did mention underweight, severe anemia, and of course, I mean, cancer, a stage of cancer, but when they are very fatigued or weak. Végstádiumú rákbetegség is ide tartozik. Fasting for hypertension, one of the best treatments. A magas vérnyomás Diabetes, kezelésében is cancer, a böjt az egyik legjobb. autoimmune Rákbetegség conditions. kezelésében. Autoimmune conditions like lupus, Autoimmun arthritis. betegségek, lupus Okay. például is ide tartozik. So that's why we do recommend this therapy at Ezért Juchipas. ajánljuk ezt a kezelési módot. Even in some individuals that come to the lifestyle center, they have been fasting for 5 days and they eat only Saturday and Sunday. Vannak olyan betegeink, And they fast for 5 days and vannak they olyan eat only. betegeink, akik 5 napot böjtölnek, és csak szombat-vasárnap érkeznek. So, I mean, yeah, it sounds extreme, Ez lehet, hogy kicsit extrémnek hangzik, but I can tell you it's not really that extreme. And De the azt only mutatom side nektek. effects of fasting, it's the next day you will feel better. az egyetlen mellékhatása a böjtnek az, hogy másnap jobban érezzük magunkat. And even I haven't experienced it, I don't even recommend this, but if you want to exercise, Hogyha testmozgást akarunk végezni, I mean, you can do it, just be careful. Okay? erre vigyázzunk, legyünk óvatosak. Go for a walk Lehet during testmozgást fasting. is végezni böjt alatt. Don't Menjünk egy stay gyalog. laying down the whole day, right? Because you are tired or fatigued, Nem probably. maradjunk kint, mert nem egész nap megcsináljuk ezt, elfáradunk. Light stretch you can do. Csinálhatunk ilyen nyújtó gyakorlatokat. And when you are more accustomed to this therapy, you can go to the gym and you will feel extremely good. Amikor jobban hozzá vagyunk a bőrhöz, And even you will have akár edzőterembe is elmentünk. some levels of euphoria, very És egy relaxed. ilyen euforikus állapotban leszünk And I believe this is for the Ö, ketones. És nagyon jól Yeah. el fog lazítani. Having seen this situation, personally, I mean that's the best day that I do my exercise. But I don't really recommend this for everyone. De azt én nem ajánlom mindenkinek, hogy a testmozgás túlzásra vigye a bőjt alatt. Okay, it can be difficult, Nehéz but is lehet a it's bőjt, very helpful. de nagyon-nagyon egészséges. Okay, well let's talk about eating 2 meals a day or intermittent fasting. Okay, Tehát ugye beszéltünk a napi 2 étkezésről, ez tulajdonképpen egy időszakos bőjtnek nevezhető. time restricted eating, set your clock for weight loss and diabetes. Ilyen, mi ennek a magyar neve, Zoli? Természetesen Na? van erre? Időszakos. Időszak. Igen, tehát ilyen időablakos evés, vagy étel. Tehát lényeg az, hogy állítsuk be a mi óránkat, biológiai óránkat a súlycsökkentésre és a cukorbetegségnek a legyőzésére. So when they have 2 groups. Okay, one of them they were eating all Ebben a day long, kísérletben ugye 2 csoportot vizsgáltak, az egyik az egész nap evett, and the other group was eating only at 8 a.m. and 2 a p.m. másik csoportban az étkezés úgy volt, hogy láthatjuk az ábrán 8 óra és 2 óra között volt. It doesn't have to be 8 and 2. It can be 7 and 1, Lehet úgyis az időelosztás, hogy 6 óra és 1 óra között, 9 and 3, vagy 9 és 3 óra között. but nothing between meals. Nothing. A No két snacks. étkezés között viszont semmi nincs, tehát nincsen lassolás. Okay, and they are going to be étkezésről fasting van szó. for the next 16-18 hours. És ugye látjuk, hogy itt bőjt van, a következő 16-18 órában nem eszik semmit. Well, they Bőjt. found out after eating this way that the insulin after meals it Tehát was lower. figyelték ezeket a betegeket, vagy a kísérleti alanyokat, hogy az inzulin szintjük alacsonyabb volt, The function of the insulin improved in the és az muscles inzulinnak a specific. működése az izmokban is javult, The function of the pancreas improved. és a hasnyálmirigynek a működése is javult. The blood pressure was reduced. A vérnyomás csökkent, And also the production of many toxins or chemicals és a reduced. különböző méreganyagoknak a termelődése is csökkent a szervezetben. And of course, long term,
doing this therapy, És the valaki ezt appetite hosszú decreases. távon csinálja, ugye még egy jó dolog, hogy a éhség is csökken. Yeah, and don't worry about this. During fasting, the triglycerides are gonna go high, but this is just a Emiatt ne temporary aggódjunk, elevation. a bőjt alatt a triglicerid szint növekszik egy picit. Huh? Yeah, it's going higher. Yeah, but it's just a temporary De ez elevation. csak egy időszakos. I have been seeing this all the time, but it's not a problem. Ezt láttam, nagyon sokat láttam, de ez nem egy probléma, nem egy súlyos probléma. Okay, so the other explanation why we shouldn't be eating late at night, Egy másik magyarázat arra, hogy miért nem kellene ennünk későn este, it's because your saliva mert a mi nyálunk contains some chemicals, and one of them is bicarbonate. különböző anyagokat tartalmaz, az egyik a karbonát, And bicarbonate is going to be acting as a neutralizer as a buffer for your stomach acids. ez pedig ugye semlegesítheti a mi nyomorsavunkat, Okay, but during the day you are going to be producing 10 times more saliva napközben 10-szer több nyálat termelünk than at night. Az éjszakaihoz képest. So this is very important, Ezért nagyon fontos. because if you are eating too late at Mert ha night, későn étkezünk, vagy este felé étkezünk, it's not a surprise that in the morning you will have some acid reflux. nem kell csodálkoznunk azon, hogyha savas reflux jelentkezik reggel. Why? Because you have the Miért? stomach acids from and also less bicarbonate. Mivel reggelre több gyomorsavunk lesz, kevesebb karbonát, So in the morning you will have this acidity in your esophagus Yes. probably, in your. reggelre több lesz a savunk ugye a nyelőcsőben. So it's not a surprise. It's just cause and effect. Hát ez nem egy meglepetés, egy Remember, okozati cause and összefüggés effect. van. Cause and effect. Cause Hát and ok és effect. okozat. The other problem with this is that if you are Másik eating late probléma at ezzel, night, remember hogyha melatonin. Későn étkezünk. Well, melatonin is the hormone that's going to be produced by your brain, specific pineal glands, right? Ugye, ami az agyunk termeli, tobozmirigy Brain. azokban. And this this component is the best antioxidant. Ez az egyik legjobb antioxidáns. It's going to be producing at night, Ez éjszaka termelődik. and this is going to help you to sleep better. Ez segít abban, hogy jobban aludjunk. Something very interesting is that this melatonin is going to travel at night into your pancreas and it's going to Ez a shut down. melatonin éjszaka eljut egészen a hasnyálmirigybe, és azt leállítja. It's going to shut down the production of insulin. Leállítja az inzulin termelést. So if you're eating at night, if you don't have enough levels of insulin because the melatonin is blocking that signal, Nem lesz elegendő inzulinunk sem, mivel hogy a tobozmirigy ugye leállította az inzulin termelést. so again, it's not a surprise that in the morning your blood sugar is going to be high. Ezért hát nem egy meglepetés, hogy reggelre magasabb lesz a cukorszintű. You have less insulin at night, high levels of blood sugar in the morning. Éjszaka kevesebb inzulin van, reggel pedig magasabb lesz a So cukorszint. you see the correlation, cause Látjuk and a effect. kapcsolatot, ugye, hogy ok-okozati összefüggések vannak. And I have been seeing this all the time when individuals come to the lifestyle center. A személyekben, az életmódközpontunkban folyamatosan ezt tapasztalom. Stop eating late at night, Egyszerűen azt, hogy abba hagyjuk a késő esti or even étkezést. not even eating supper. Sőt, nem eszünk egyáltalán vacsorát, The blood sugar in the morning is going to start to decline and decline és a and decline. reggeli decline. vércukor szintünk elkezd csökkenni. So that's another good thing that we should be eating only 2 meals a day. Ez egy jó dolog, hogyha kétszer étkezel naponta. I know it's not easy. Azt is tudom, hogy ez nem könnyű. It's not easy. Ez nem könnyű. However, long term, you will Yeah. be able to create the habit. Hosszú távon It's just a habit. szokássá tudjuk ezt tenni. Ez And kell egy vágy. eating 2 meals a day is not for everyone, Ez a kétszer étkezés nem mindenkire vonatkozik, nem mindenkinek való, but probably for many of us, it is the best eating de only 2 meals a day. valószínűleg a legtöbbünk számára ez a legjobb. Okay. Incorporate a completely whole foods plant-based diet. A következő dolog, hogy That's the second step. iktassunk be egy teljesen növényi alapú
évrendet. Whole grains, legumes, green leafy vegetables, fresh fruits in the morning. It's better. Hüvelyesek, The insulin works better in the morning, right? zöldségek, gyümölcsök. Fiber. A legjobb. By the way, we have been eating a lot of fiber for the last two days. Ugye is megfigyeltétek, hogy sok rostot fogyasztottunk. It is really good, okay, because the fiber is going to prevent the elevation of the blood sugar. Azért, mert a rostok is megakadályozzák a vércukorszintnek a megemelkedését. Also, when you are eating the whole legumes, the whole grains, right, you are going to have a high levels of fiber. Az egész magot fogyasztjuk el, az egész gabonát. So you not lower the cholesterol. Akkor a koleszterint is csökkentjük ezzel. Aids in weight loss. Segítjük a súlycsökkentést. Prevents gastrointestinal disorders. Ezzel a emésztőrendszeri problémákat is tulajdonképpen megelőzhetjük. And also prevents constipation. És a székrekedést is megelőzhetjük ezzel. Okay, the following foods have been shown to decrease insulin resistance, glucose level and other Itt vannak milyen ételek segítenek bennünket az inzulin rezisztencia csökkentésében. Legumes, flaxseed, chia seeds, also. A lenmag, a chiamag, a zab, a szója. I'm not sure about this one. Kaktusz. Valami kaktusz. Yeah, it's just a type of cactus, but don't worry. Egyfajta kaktusz, mert voltunk emiatt. Here is very important the amount, the portions. Nagyon fontos a mennyiség. Because all of this is good, but just jó dolgok, be careful the amount, be careful the portions. De vigyázzunk a mennyiségek. And here I think that we have been eating a good portions. És azt gondolom, hogy itt most mi jó adagokat kapunk. Okay, so one of the nutrients or supplements, I will say, that we should be taking minerals, azok a tápanyagok, amikre szükség berberin and magnesium. A króm, a berberin, nincs magyar neve, berberinnek hívjuk, magnézium, cink. I did recommend to some of you to take chromium at least 500 micrograms before meals. A krómot. Berberin 500 micrograms before each meal. Is ajánlottam. And magnesium 200 to 400 milligrams. Yeah, every night. 200 vagy 400, 200-tól 400 milligram. Okay. So step 3, I mean what, how and when you eat, we spoke about it. Chew your food slowly and thoroughly, eating only 2 meals a day. Figyeljünk arra, hogyan eszünk. Between your meals, 5 to 6 hours. Ne együnk étkezések között, hagyjunk időt az étkezések között, legalább 5 órát. And only drink water just between meals and 5 hours apart. Csak étkezések között ígyunk. Of course, I mean hydrations, I mean optimize circulation. A vízbelitel, improve digestions. Nagyon sok jó hatása van, segíti az emésztést. Just drinking water, you can start losing weight. Just csak drinking water. Elkezdhetjük a fogyást. Water is going to increase your metabolism. A víz segíti az anyagcserét. Without putting any calories in your body. Anélkül, hogy bármennyi kalóriát elvonna a testünkből. Helps regulate body temperature, this is important. Segít a test hőmérsékletnek a fenntartásában. Another very important part that Dr. Horsley mentioned all the time is lubricates and cushions joints. Dr. Horsley your joints needs water. A víz tulajdonképpen az izületeknek we are not drinking water, so it's not good. Okay, exercise. A következő testmozgás. Friends, there are many studies that mention that only 20 minutes of going for a walk after your meals, it can prevent the surge of the blood sugar. Ugye nagyon sokan ezt már elmondták, hogy csak 20 perc gyaloglás az étkezés után visszafordíthatja a Just 20 minutes, no more. 20 perc, nem többen. And have to be very relaxed walking. És ez egy nagyon könnyed gyaloglás. Not running. Nem futásról van szó. Okay, just a relaxed walking. Ez egy könnyed gyaloglás. But how we exercise? I mean, if you are able to do more exercise in the afternoon, even like at least délután azért tudunk több testmozgást végezni. 45 minutes. Akár 45 percet. Walking, just walking. Akár csak gyalogolni. You will have a better result. Akkor jobb eredményeket fogunk látni. How is this gonna work? Remember the insulin coming to your cells? Hogyan működik ez? Ugye, right? Emlékezzetek rá, tehát, hogy ott van az inzulin. Okay.
So to open the inzulin channels megérkezik oda a sejtekhez, so that glucose can kinyílnak azok a csatornák, come inside your cells, right? és a cukor ezáltal be tud jutni a sejtekbe. But very important to mention is that the insulin is not going to work by itself. Azt megemlíteni, hogy az inzulin nem működik önmagában. That's why individuals with type 2 diabetes, they start with 8 units of insulin. Ezért van az, hogy vannak olyan cukorbetegek, akiknek inzulint is adnak. After that, they continue with 12, 14, 20 units of insulin. Aztán jön a következő adat. 12 lesz már, hogy eljutunk a 20 egység inzulinig. And they never exercise, just the insulin intake is going to És ha nem végeznek testmozgást, inzulin bevitel, növelni kell, egyre több kell neki. So, but what's the problem? So, not the problem was insulin deficiency? Itt a probléma nem az inzulin hiány volt. Not really. The problem was exercise deficiency. Nem, hanem a testmozgás hiánya volt a fő probléma. We are not exercising enough. Because nem végzünk elég testmozgást. Who's going to increase the numbers and the function of this transporter is going to be növelni fogja ennek a fehérjének a mennyiségét, amit látunk ott legalul, az a GLUT4. Is going to be the exercise, not the insulin. Ezt testmozgással tudjuk növelni, nem inzulinnal. So we recommend at least a Juchi Pines, or I do recommend in Juchi Pines, resistance exercise. A Juchi Pines-ban a rezisztencia edzéseket vagy testmozgást Why? Because the insulin ajánlom. is going to be working in the muscles. Mert a inzulin az izmokban működni and fog. Also in my adipose tissue. Hasi zsírszövetben is. So even friends, if you can start this, doing squats. Tehát, hogyha ezt el tudjuk kezdeni, akár a guggolást. 5, 10, 15 every day, and you can increase to 20 vagy 10 vagy 15, tehát ezt lehet fokozatosan emelni. Right? That's going to be one of the best exercises that you can start doing. Ez egyik legjobb testmozgás, amit végez. Why? Because the legs have a what? A big muscles. Mert hogy a lábokban nagy izmok vannak. And you have a big muscles. És ugye nagy izmok vannak. You are going to be introducing more glucose into your cells. És ezáltal azok a sejtek, izomsejtek több cukrot fognak felvenni. So there is no age, friends, in order to start to increase the muscle constitution. És erre nincs egy korhatár, hogy mikor kezdjük növelni, ami that's one of the main components for longevity, right? Ez egyik legfőbb tényezője a hosszú életnek is. So when you are exercising, tehát amikor testmozgást végzünk, the absorption of sugar in your muscles it can increase up to 100 times. Akár 100-szorosára is megnőhet. Tehát 100-szorosára nőhet a izmoknak a cukorfelvétele. And if you want to lose weight rapidly and you want to maintain your weight, go to the gym. Sorry, just walk before your breakfast. Before your breakfast. Go for a walk before your breakfast. Reggeli előtt menjünk. Exactly, and that walk it should be more ennek intense. A gyaloglásnak azért élénknek kell lennie. Before your breakfast. Tehát most reggeli előtti gyaloglásról. So now the question is why? Kérdés miért? What do you think? Why? Gondoltok, hogy miért? Jobban lendül Digestion. Get your digestion started. Before breakfast. Before going for a walk before breakfast. Tehát most a reggeli előtti gyaloglásról van szó. Hát igen, utána reggelizünk. Nem tudom. A glutét nem mondja el a vért. Elégetjük a sírt. We burn the fat. Exactly. We're burning fats because we don't have I'm gonna be technical. We don't have more glycogen. And glycogen is one of the main products to produce energy for my muscles. És ugye egy glikogén található az izmokban. Exactly. And if we don't have more glycogen after 10 or 12 hours of fasting, és ugye, sorry, once again? If we don't have more glycogen in my muscles, more energy storage from sugar. És ugye már nincs több energia tárolónk a cukorból, ugye melyik böjtöltünk közben. You are going to be using your fat, your fatty acids. Ezután tehát a mozgás során a zsírokat fogjuk felhasználni. To produce energy from the zsírokat fogjuk elégetni, energiát termelni. So that's why it's very important after
I mean, in the morning, go Ezért for a walk fontos before your breakfast, reggel, because in that reggeli situation you are going to be using your fatty acids, menjünk gyalogolni, mert így a zsírsavakat fogjuk felhasználni and that mozgáshoz. walking should be more intense. De ez a mozgás legyen intenzív. You can come back, take a shower, Ezután hazamehetünk, hot and cold, hot and cold, hot and cold, egy változóan Contrast. hideg-meleg zuhany csinálhatunk. and then you can get your breakfast after 30-40 minutes after your brisk walk. Ezután a gyaloglás után 30 perccel később elfogyaszthatjuk a reggelinket. Friends, very simple, right? I mean, I believe that here in Europe, I have been seeing a lot of bicycles around Itt here, Európában nagyon sok biciklis láttam, and I believe that here in Europe, I mean, people likes to walk. és azt láttam, hogy igen, az emberek itt szívesen gyalogolnak. Get your sunshine, no more than 20 minutes. Hogy napozzunk eleget, 30 percet ne lépjük túl. One of the mechanisms how this transporting is going to be working with heat. Még egy dolog, hogy ez a transporter, tehát amit itt láthatunk, That's why it's very important sunbathing. Ezek hő hatására is jobban működnek, ezért fontos a napsugár. And also doing saunas. A szaunázás is nagyon jó. Well, that's why exercise is good, because increase your body temperature. So that's transporting is Ezért working is better. jó, hogy ezzel is növeljük a mi testőmérsékletünket. 20 minutes a day, between 10 a.m. to 2 p.m., around 10 or 11 a.m. Yeah. Tehát a legjobb, ha 10-11 körül teszünk. And remember that I did mention melatonin, Emlékeztek, hogy a melatonin is említett, produced by your brain, amit the a best agyunk antioxidant. Well, new studies mention that melatonin, it can be produced also during the day, but when you are exposed to the sunshine. Azt is jelzik, hogy napközben is termelődik melatonin, But not in the brain. It's going to be produced in your cells. hanem más sejtekben. And guess what? Valójában hol? Well, so melatonin is the best antioxidant, and we need antioxidants. Tehát a melatonin a legjobb antioxidáns, erre szükségünk van. Friends, sleep at least 7.5 hours. 7.5 to 8 hours. Aludjunk legalább 7-8-9 órát. One of the first questions that we ask to our patients in UC Pines is when the blood sugar is high. Kérdés, amit felteszünk a betegeinknek, It's how did you sleep? hogyan aludtak? Did you sleep well? Jól aludtál? Because when we are not sleeping well, the stress response is going to be Ha high. valaki nem aludt jól, akkor a stressz szintje az növekedni fog. Cortisol and adrenaline is going to be high. These are Kortizol, adrenalin, hormonszintek megnőnek, going to sending a signal to my liver és ezek a májunknak egy üzenetet fognak to küldeni. produce more glucose. Why? Because if you are under stress, Mivel you need stressz more alatt vagyunk, glucose to be produced, és stressz alatt több cukor termelünk. and then your pulse rate is going to go high, És a pulzus szintünk is megemel. and then your blood pressure is going to go high. Emiatt a vérnyomásunk is meg fog So nőni. if we are not sleeping well, blood sugar, pulse rate, and blood glucose is going to be high. cukorszint is meg fog nőni, a vérnyomásunk is So nő. it's very important, right? Early Ezért bedtime nagyon bed. fontos, hogy korán feküdjünk le. So what time? What do you think? What time? Mikor, mit gondoltok? Before what time at night? Milyen időben feküdjünk le? Hány óra előtt feküdjünk le? Midnight. 10. At least before 10 p.m. Tehát At least 10 before órát. 10 p.m. But you need to be sleeping at least 7.5 to 8 hours. De aludjunk legalább 7-8-9 órát. So if you are gonna wake up around 6 a.m., you have to go into bed Tehát, before. hogyha 6-kor fogunk felkelni, akkor Well, yeah, before 10 p.m. Anyways, yeah, mondhatjuk, still. hogy 10 előtt feküdjünk Yeah. le. But it has to be before 10 p.m. Yeah. Mindenképpen 10 előtt. Some herbs that we have been using for to treat diabetes. Amit mi használunk a cukorbetegség No, kezelésére. I'm sorry, the names are in English or in. Bocsánat, ugye ez angolul van, ugye itt van az áfonya, ezt nem tudom a másodikat, bocsánat, írjátok fel a ginseng következő. However, valami gyógynövény, bocsánat. it says here, don't depend on these herbs, but use them ne as függjünk to aid ezektől. to recover health.
ne függjünk ezektől a gyógynövényektől, Friends. nem használjuk ezeket az egészség helyreállításában. Yeah, I haven't mentioned some supplements. The idea is not to depend on supplements either. Említettem már nektek táplálékkiegészítőket, de nem akartam azt sugallni, hogy ezektől függő viszonyba kerüljünk. But depends on your lifestyle. One of the two herbs I like to use is fenugreek alapozzuk ezt. and Gymnema sylvester. Van egy másik gyógynövény, a Gymnema nevű gyógyszernek, ezt nem tudom, magyar nevét nem találkoztam. And fenugreek. Mondjuk, mi is minden. Gymnema, ez pedig a görög széna következő. I did mention already about chromium, berberine, and Említettem magnesium too. nektek a krómot, a berbet, a magnéziumot, a cinket. But try as much to get vitamins and minerals from your food. De odaírtuk azt is, hogy ezeket a vitaminokat próbáljuk meg az ételünkből megszerezni. Hydrotherapy, fermentations over the pancreas can work. Is, például gőzpakolást alkalmazhatunk a hasnyálmirigy területén. That you know the principle already, 3 minutes hot, 30 seconds cold Talán over ezt the is pancreas. tudjátok legtöbben, ennek a alapelvét, hogy 3 perc az a meleg szakasz, a forró szakasz a kezelésnek. 5 to 7 exchange. Fél perc, 30 másodperc hideg, és 5-ször, 6-szor, 7-szer váltunk. Of course, the main thing is weight loss, right? Ez And a legfontosabb avoid dolog all a these súlycsökkentés, és az, hogy mindezeket a dolgokat kerüljük el. fatty foods, animal A foods, zsíros processed ételeket, foods, állati okay? termékeket, feldolgozott All that's coming from America. Ezek mind Amerikából jönnek. Avoid all these. All right, temperance. Of course, what temperance is? Self-control. A legutolsó a mértékletesség, vagy önuralom. Avoid what is bad Kerüljük el mindazt, ami rossz, and moderate what is good. és mértékkel használjuk azt, ami jó. Of course, no smoking or drinking alcohol. Okay, I just want to show you to finish. Cigaretta, stb. Ezeket Case X, 57 years old Szeretnénk nektek megmutatni itt egy esetet, egy 57 éves ember, with type 2 diabetes, 2-es típusú cukorbetegséggel, obesity, obeszitás, high levels of túlsúly, cholesterol and triglycerides. magas koleszterin szint, triglicerid szintje volt. He was using 12 years the insulin, 12 éve használt inzulint, 30 units in the morning and 30 units in the afternoon, 30 evening, egység Sorry, reggel, next. 30 egység este. plus metformin and another medication. Metformint is használt, egy másik gyógyszert is. So even with insulin and 2 medications for diabetes, Az inzulin használata a gyógyszerekkel együtt is, the blood sugar was very high, a vércukor szintje igen magas volt. 173 is around 10, I think so. Meg tudom mondani, hogy mennyi volt pontosan ez az érték, hát ez igen, olyan 10 körül, 9,7-10 körüli. Okay. And triglycerides were high, cholesterol was A high, gliceridje is magas volt, a koleszterinje is magas volt, and he was producing insulin és hát termelt inzulint, by the C-peptide, right? However, he was not exercising, he was not doing anything. I mean, his lifestyle was mozgást off. nem csinált. So he stayed with us for 17 days as a guest, as a Velünk patient, volt 17 napon keresztül, mint vendég, and the other 17 days as volunteer in the farm. és a következő 17 napban pedig önkéntesként dolgozott nálunk a farmon. The first week he was fasting for 3 days. Az első héten 3 napot böjtött, He continued with greens diet, utána but then he zöld can start diétán volt, eat normally. zöldségeket. He was just 1 week for greens diet, and Egy then hétig volt he ezen a continued speciális eating normally. diétán, zöld diétán, utána már normál ételeket fogyasztott. exercise, walking, and he started to lift weights. Gyalogolt, elkezdett fogyni is. Sunbathing, stress management, Yeah, very important napozás, spiritual counseling. Volt stresszkezelés, és ami nagyon fontos, hogy volt lelki tanácsadás is. Just 1 month. Egy hónap alatt, But csak in egy the hónap first telt el. 17 days, I saw a lot of change. Már az első 17 napon nagyon sok változást láttam. When he left the lifestyle center, his blood sugar was almost normal. Amikor elhagyta a központunkat, a vércukor szintje majdnem normális volt. Triglycerides from 158, they were high, to 80.
lement a vércukor szintje, Almost normal. ami szinte Normal. 4,4, tehát ez normális, szóval The normális. HDL increased, which is good. A HDL növekedett, ami jó, This one. koleszterin. The LDL from 124 LDL went down to koleszterin szintje 101, which is good. lement 101-re, ami szintén jó. And the insulin 4.48, even insulin now it was szintje- only 2. It went lower. Lejjebb ment, tehát 2,0. So what is that? Ez talán mi lehetett? Inzulin szintje Less csökkent. insulin, but the blood sugar was Az inzulin szintje csökkent, much better. de a vércukor szintje mégis sokkal jobb lett. So he left the lifestyle center without insulin and without medications. Úgy hagyta el az életmódközpontokat, hogy semmilyen inzulint és gyógyszert sem szeret többé. Azt szeretném megkérdezni, a C-peptidnek milyen szerepe van? What is the role of C-peptide? What's the role of C-peptide? That's a good question. Jó I mean, kérdés. in the pancreas, Ugye a in the pancreas, you are going to produce insulin. Okay. Inzulin termelünk, So one of the precursors of insulin is az going to be inzulinnak az called. egyik előanyaga, Well, the insulin is going to be it's going to be pro-insulin, ugye az egyik a proinzulin, okay, and then insulin. proinzulinból lesz az inzulin előanyaga. Sorry, it's pro-insulin and C-peptide. Nem, proinzulin utánat jön, bocsánat, a C-peptide. Okay. A C-peptide. Why do I check C-peptide? Most miért néztük meg mi a C-peptidnek a Because szintjét? this individual was injecting insulin, Mivel ez a személy ugye folyamatosan adta magának az inzulint, and because he was injecting insulin, so the results of the insulin, they are not accurate. ezért ugye az ő inzulin szintje az nem volt egy hiteles eredmény. Ezt So in megnéztük. order to check if the person is still producing insulin, Hát, hogy azt akarjuk megtudni, hogy az a személy termele, még a hasnyálmirigy termele inzulint, I need to check for this C-peptide, akkor én a C-peptid szintet nézem meg, which is coming from pro-insulin, ami ugye a proinzulinból alakul. insulin, and C-peptide. Proinzulin, inzulin és a C-peptid. Okay? Yeah. So I don't really check this C-peptide as a routinary only when it's De ezt nem necessary. rutinszerűen nem szoktuk megnézni a betegeknél. Only when it's necessary. Azért Yeah. kérdeztem. But I don't do it all the time. But it's a good indicator if the person is producing insulin or not. De ez egy jó mutatója annak, hogy az a személy Oh, it is very important. I forgot to mention this. Type 1 diabetics. Type 1. Elfelejtettem nektek mondani, nagyon fontos, They hogy should not be fasting, okay? egyes típusú cukorbetegek viszont nem böjtölhetnek, Because they're not producing insulin anymore. mivel ők már nem termelnek inzulin. And if they're not producing insulin, they are going to be overproducing these ketones or fatty acids. És de nem termelnek inzulint, böjtölnek, akkor túl sok. If there is no insulin, they can go to the hospital because they can have a complication of that is called diabetic ketoacidosis. És ilyen ketoacidózis jelenség. So that's why they should not be on fasting, type 1 diabetes. A Okay? cukorbetegeknél ezért nem szabad And böjtölni. and that's why here, I mean, friends, that's why it's very important because one of the worst treatment for type 2 diabetes. Nagyon fontos, tehát ez a legrosszabb kezelés a kettes típusú cukorbetegségre. This is a little bit controversial. What I'm going to say, Bár ez because talán the worst, ez amit mondok, ez lehet, hogy ellentmondásosnak tűnik. the worst treatment for the type 2 diabetes is insulin. A legrosszabb kezelés a kettes típusú cukorbetegségnek az inzulin. Why? Miért? Because the insulin is a lipogenic hormone. I mean, produce fat. Mivel ez egy olyan hormon, ami zsírt termelés. It's a growth hormone. Hát ez egy növekedési hormon. Is an anabolic hormone. I mean, okay, and that's the problem of type 2 diabetes. És ugye ez a cukor... So that's why I'm saying it's the worst treatment that you can give to type 2 diabetics. Ez a legrosszabb Because the kezelés. problem is not insulin deficiency, the problem is probably lack of exercise, De itt nem a probléma diet az and some inzulin other things. termeléssel, hanem a testmozgásnak a hiányával. Mhm. Okay, but type 1 diabetics, they need insulin, okay? Cukorbetegségre is szoktak inzulin. Csak azért mondom, fordítói magyarázat. And Nem this véletlenül treatment- váltotta a kettes típusú And this treatment cukorbetegséget. can work for them as well, but here the goal is to reduce the levels of insulin intake. Hát itt ugye az volt a cél, hogy csökkentsük az inzulin bevitelt.
The first hour it was just the physical. Most az első megoldásnak az első órájában csak fizikai dolgokról beszéltünk. Which is only that 10% of the treatment. Ez csak 10%-a a kezelésnek valójában. The 90% of the treatment is trusting in God. A kezelésnek a 90%-át mégiscsak az Isten iránti bizalom adja. Many of the disease originate in mind. Nagyon sok betegség, ami tudatunkból ered. If I don't have peace, ha nincs békén, so I can't develop any condition, right? Trust in God. Bármilyen betegség kialakulhat. Trust in His healing ways. Bízunk az ő gyógyító útjaiban, módjaiban. Trust in the Lord with all thy heart. Van egy ilyen ige a példabeszédek könyvében, hogy bízz az Istenben teljes szívedből, és ne támaszkodj a saját értelmedre támaszkodjál. Minden utaidban megismerő, folytatódj. Focus on Him. Tehát próbáljunk rá összpontosítani. Pray and ask help for deliverance from any addiction, right? És imádkozzunk és kérjünk segítséget mindenfajta függőségből való Very important to have peace every day. Write cards with God's promises from the Bible to overcome any type of negative thought. Például ilyen kis igelyes kártyákat, amelyre az Isten ígéreteit írjuk fel. One of the main problems of any condition is stress. És az egyik ugye, fő probléma, ami nagyon sok betegség mögött áll, az a stressz. Stress coming from negative thoughts. És a stressz ugye a negatív gondolatokból jön. So that's why it's important to overcome these negative thoughts the way how Jesus did it. Ezért nagyon fontos, hogy ezeket a negatív gondolatokat úgy győzzük le, hogy ezt Jézus is tette. For I will restore health unto thee, and I will heal thee from thy wounds, said the Ez egy Lord. nagyon szép igehely Jeremiás könyvéből következőképpen hangzik, mert orvosságot adok neked, és kigyógyítalak a te sérülésedből, azt mondja az Úr. So God bless you. Jeremiás könyvéből. God bless you, and I hope that we can. Isten áldjon The benneteket. summary. Ez itt az összegzése az előadás mondani valójában. Fasting, whole food, plant-based diet. When and how to eat. Exercise, water. Eat diabetes reversal. Get your sunshine. A Get testmozgás, your rest. napfény, pihenés, használjunk cukorbetegséget tisztafordító gyógynövényeket, használjunk hidroterápiát, kerüljük el a finomított, feldolgozott, zsíros ételeket, állati termékeket, és hát csökkentsük a súlyunkat. All right. God bless you. Isten And I áldjon don't know if you benneteket. have any questions. Nem további kérdés még? I hope that you can apply this principle. I hope that we can understand what's the cost, not just the effect, and we can treat the cost and not just the effect. God bless you. Nem csak a hatásra vagy a következményre összpontosítsunk, hanem a betegség okára. Az okot kezeljük. All right. Well, so have a good day. Köszönjük szépen!